Sziasztok! Üdvözöllek benneteket! Én Fabilla vagyok. Egy újabb Clash Royale-os videóban. Ugye láthatjátok, hogy 88 000 coinom van, vagy pénzem van, aranyom van. Ez ugye azért van így, mert gondoltam, hogy kicsit behozom a lemaradást, mert nagyon régen nem Clash Royale-oztam. És elértem a 33-as levelt, szintet a King's Journey-ben. Ilyenkor kapunk egy ládát, amit hát miért ne nyissunk ki, és aztán egy kicsit játszani fogunk. Nézzük meg, hogy mi van ebbe a 2200 gold, 15 gyémánt, Tesla, Canon, Rocket, 7 darab, 3 muskétes 12 darab, Electro Spirit 90 darab. Tudom, hogy most már nem olyan nagy dolog a lega, de hát azért, mármint, hogy eléggé nagy dolog, de nézzük azért. Lega. Irrelevant. Hát jó. Lava Hound. Hát deckbe nem kerül. Itt a deckem, battle deckem. Nézhetitek most, hogy eléggé csúfos. De van egy ilyen új kártya, a Little Prince. Ez szinte nem tudom, hogy jó-e, vagy használni kéne, vagy nem. Én használom, mert új kártya, és új kártyát használni kell, az új kártyát. Na, Valkyrie. Nem őt használom, hanem ugye Witch-et használok. Egyel drágább a Witch, viszont támadó. A támadást is tud végrehajtani, ugye az idézéssel, ami szerintem, vagyis nekem fontosabb, mint az, hogy csak simán védekezzen. Na hát akkor nézzük meg, hogy mi van még itt. Battle Day. Fú! Hát játszunk először is ilyeneket. Szerintem. Ilyen, hát sima meccset. Játszunk egy sima meccset. Alázzanak porrá ezzel a nagyon gyenge deckkel. Na mindegy, mert ezeket a hajós deckeket sose frissítem. Tehát, hogy kapok egy új kártyát, akkor, és erősebb, mint az, ami volt, akkor sose rakok bele egyikbe se. Tehát valószínű, hogy eléggé el fognak verni. Hú, Istenem. Na. Jó. No. Jó. Elcsesztem. Ez már súlyos. Andrew! Most látom, hogy kivel játszom. Jó. És most csak ki kell védekezni valahogy. Jó. Na. Nyertes meccs. Andrew ellen. 200 ilyen, nem tudom mi ez. Már van 650, de egyébként mi vagyunk a legszerencsésebbek, mert rajtunk kívül senki nem játszik. Mondó vagyok, hogy játszunk még egy ilyet. Pontos jével. Mert ha nem bizonyos jével játszunk, az ilyet, az sért. Ennél jobban ki nem védekezhetünk.
De én vagyok. Láttatok már ilyen játékos, mint én? Boom! Fenébe! Fenébe! Lőd már! Ne váljonnak a pigik! A pigik döntenek. Ne döntő. Hát pigi. És ezt amúgy nem értem. Elvisz 3 elixírt. Ez a Nordien, vagy hogy hívják. Kedves barátunkat. Ne! Ezek a pigik! Innen ezt megnyeri, nem tudom, mit csinálni. Jó. 2-2 győzelemmel indítunk, bár mondjuk ez egy elég gyenge ellenfél volt. Gratulálok magamnak. És akkor nézzük meg az utolsó meccsünket. Na, van valami levegőben. Mi ez? Mi? Ez itt lesz? Ez az, nem? Ezt többet tudom tenni. Mik ezek a meccsek? Ugye Split! Amúgy már kicsit több ideje játszom. Mármint, hogy nem ezen a favillán, hanem volt még egy régi BBB akkontom. Szerintem ő is bent van a Gobok birodalmában. 3 éve. Clash Royale-t is streamelnék. Sőt, szerintem biztos, hogy Clash Royale-t is streamelnék, hogyha meg lenne az 1000, de én még az Age of History-t gondoltam, ezek a mobil játékok, amik streamelve lesznek majd. Most térjünk vissza a videóra, és ugye kimaxol. Nem, még van egy meccsünk, hát az tökéletes lesz. Meg is jött az ellenfél, nézzük. Meglőtte az innentől egy pont akkora előny, mint amikor ő lesegült az én számmal. Bocs. Ez basszus óriási volt. Jó. Szép volt. Ellenfél megnyerte. Utolsó meccs. Az átlag azért 3 meccs, 2 győzelem, 1 vereség, azért ez nem olyan szép. Viszont most a klánban ugye egyenlőre még 12 kupát ír, de 5273 kupán állok most éppen. Tehát a továbbiakban a már rég nem játszó klántársakat próbálom megelőzni, vagyis már csak egyet, mert ugye hát Tamára nincs sok esély. Mert mondjuk amin egy kicsit elcsodálkoztam, hogy 2088 győztes meccse van, de nekik is van ennyi. Én miért nem? Nekik is van az. De nekem miért van ilyen kevés? Itt van az a gyönyörűséges meccs, amikor elment az internetem. Ezt még megmutatom nektek. Egyre felgyorsítom. Itt a barátom játszott. És akkor valahol itt ment el az internet.
És hát nagyobb verésre számítottam, de 2 kártyával megoldottam. Sőt, 3-mal, bocsánat. Most ehhez mit szóljak? Jó. De aztán legalább sikerült feltornáznom, visszatornáznom magamat, mert ugye 29 kupát vesztettem. Érdekes, meg pár kérdésem a végére lenne. Ez mi? Meg itt mi a lényeg? Ezt szeretném megkérdezni tőletek. Következő kérdésem az lenne, hogy vannak ilyen kártyák. Evolution, ez hogy működik meg? Hogy ez mi kell? Vagy hogy mi ez az egész? Mert én erről lemaradtam, de rendesen. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Következőben találkozunk. Addig is. Sziasztok!